Itt marad! Ez parancs! Az Istenit! Indulás! Jó! A 4 sajtos pizzám, azzal mi a franc lesz, he? A pizzám! Hé! Bocsánat, mit is parancsolt? Mi is? Milyen pizza volt? 4 sajtos, pepperonival. 4 sajtos? Hé, Güsz! Az alsó! Persze. Tessék. Köszönöm, viszlát. Mi ez a kuplerá itt? Mi az Istenért áll a sor? Nem, semmi gond. Nem, Klopp, ezerszer elmondtam, itt nincs lógás. De hát minden rendben. Nem, nincs rendben, tudod mit? Szedd a cuccod és húzz innen! Kotrás! De nem igaz. Pofád befogod, menj kiszolgálni! Bemutatkozom. Gustav vagyok. Gustav Klopp. De itt mindenki Güsznek hív. Itt az a sehol, a semmi közepre. Egy város, amit mindenki leszar. Engem is mindenki leszar. Én vagyok a láthatatlan ember. Pedig más vagyok, mint a többiek. Gyártási hibával születtem, ahogy a többiek mondják. Narkolepsziás vagyok. Ez az én történetem. Narkó. Belevaló bealvós. Tehát mi is az a narkolepszia? Nos, a narkolepszia 1880-ból származó kifejezés a narkóból, a görög naké, ami eltompulást jelent, narkotikus állapotot, drogot, és a görög lepszisz nyomán, avagy támadás, az alvás ellenállhatatlan kényszere, alvásroham. Vagyis a fia váratlan elalvási rohamokkal küzd.
bármikor, bárhol elalszik. Persze, ezt tudom. Ezért jöttünk el önhöz. Nos, az önfia túlzottan érzékeny idegileg, érzelmileg, tehát pszichésen, és ez a túlzott érzékenység okozza, hogy hirtelen belemerül az álomba, az erős ingerekre elalszik. A probléma meglehetősen súlyos, mivel nincs logikája. A fia egész életében el fog aludni, bármely percben. És ezt nem lehet kezelni? Tudja, ritka eset, elszigetelt, úgyhogy nem, nincs rá gyógymód. Nem tud segíteni? Nem. Íme 1900 franc lesz. Nem 190 franc. Ő az Got the apukám. blues. Anyám a krónikus semmit tevést megunva hamar ott hagyott minket. Apám egyedül nevelt. A munkátlanság hősének 3 emésztő szenvedély uralta az életét. Frank Sinatra, a jó kis herevere, és a legfontosabb, a Z-osztályú akciófilmek. Gyermekkoromat belengte az amerikai hősiesség Figyelj, szelleme. haver! Gyorsan búcsúzz el az életettől. Abból is az Ki alja. maga? Ez a tengeren túli behatás bizonyos nyomokat hagyott a tudatalattimban. Szűz Mária, Istennek anyja. Gustav! Mi ez a borzalom? Gustav! Honnan veszel ilyen undorító dolgokat? Hát a fejemből, amikor alszom. Kész a házi feladat? Gyerünk vacsorázni. Mutasd csak. De hát ez tele van helyesírási hibákkal. De papa, a helyesírás nem az én asztalom. Igen? Akkor mi a ti asztalod? Értem. És az én vagyok. Igen. Ilyennek látsz? Telt múlt az idő, és a rajzolás után jöttek más szenvedélyek. Hey, a társadalom kinyír minket! Mint például. Egész jó. Ja, én írtam. Na, egy kis. Nem. De meglátod, tök jó. Jó, oké, de nem nyelvvel. Az undorító. Igazad van, az undorító. Mint minden kamasz, átéltem pár kudarcot. Hé, mi van? Fájdalmasokat is. Antisocial, perds ton sang-froid. Repose à toutes ces années de service. Antisocial, bientôt des années de service. Enfin, le temps perdu qu'on ne rattrape plus. Amíg a sors nem hozta utamba Pamelát. Senki nem nézett rám úgy, mint ő azon az estén. Nem csoda, hogy azonnal beleestem. Az egyik legjobb csaj a környéken. Nekem elhihetik. Pam, az a fajta lány volt, akihez nem ismertek szólni. Hercegnő volt. És ezt tudta is jól.
Gyerünk, ébresztőn elmondod! Még nem volt 17 éves, mikor a 20 évvel idősebb Bernard Tissot, 3 gyerek és a testnevelés oktató egy hétfő reggel felfedezte tanítványa tehetségét a gimnasztikához. Yes, it's true, 'cause everybody knows the things she does to please. Furcsa módon Pam megszűnt hercegnő lenni. Abba hagyta a sulit, hogy belevágjon. A nőkörme a gyengébb nem dominanciájának kvinteszenciája. A köröm vonza magukat, uraim, a bűvkörbe. Semminek tűnik, pedig minden. A világ minden színe és formája az ujjunk hegyén. Fehér, rózsaszín, vörös, fekete, francia vagy amerikai, egzotikus vagy szolíd, csillag vagy csík, szögletes vagy hosszú. Ez nem csak egy körömszalon. Ez egy kúra, egy újjászületés. Aki a tökéletes boldogságra vágyik, nem érheti el anélkül, hogy eljöjjön a bűvkörömbe. Gustav, órákig tudnék róla beszélni. Aha. Hát persze, a köröm a nőnek az, ami a férfinak a bajusz. A kivételes személyiségjele. Tényleg? Nos, igen. Én elmeséltem neki az álmaim. Én meg képregényeket akartam rajzolni. Igen, mindig arról álmodtam, rajzoló leszek. De hát egyelőre nincs túl sok ötletem. Ő pedig elmesélte az övét. Hát nekem van egy. Kiskorom óta erről álmodom. Persze tudom, hogy még korai, de ezért fogok élni. És tudom, hogy sikerülni fog. Műkörmöt építeni? Aha. De a lábujjakra. Hát ez zseniális, teljesen. Szuper ötlet. Tudod, hány nő szeretne szép lábkörmöket? Képzelem. Igen, de senki nem beszél erről. Nem, ez igaz. Pedig a lába nőnek az, ami a férfinak a szakál, az igazi kiteljesedés jele. Igen? Hát persze. Pam. Igen? Nézd a szalvétád alá. Mi az? Egy kis meglepetés. Leszel a feleségem? Hozzám jött, és vele a fia, Kevin. Hé, Kevin, magától nem jön be. Vettünk egy kis házat 40 évételre, egy lakóparkban, ami csak úgy sugározta a boldogságot. És a derűt. A házasságunk elején Pam és én... Rossz kislány vagyok. Olga. Ó, igen, csúnya rossz kislány vagyok. Gustav. Aztán hamarosan más lett belőle. Jó ét. Megöltem, láttad? Láttam, hogy lőttél, de biztos meghalt. Én sosem hibázom el az emberem. És ha csak megsebesült, rögtön elmenekültünk. Meg sem néztük, halott-e. Szedd össze magad. Szóval egy új élet kezdődött számomra. Egy meglepetésekben gazdag jövő ígérete. A tökéletes boldogságot csak egy apróság árnyékolta be. Következőt! Hogy képtelen voltam munkát találni. Nos, gratulálok, Klopp úr, Isten hozta nálunk. Amint már említettem, egy dinamikus, lelkes csapat tagja lesz. Nos, akkor írja alá, legyen szíves. Csak egy kérdés. Nincs különösebb egészségügyi problémája? Egészségügyi probléma? Nincs. Nincs.
Jézusom! Ki van rúgva? Ki vagy rúgva? Kirúgva! Kirúgva! Ó, nem, kérlek, hulla vagyok. Én dolgozom. Hát aztán igazán... Igazán mi? Semmi. Dehogy nem, de mondd csak. Képzeld, hogy én is dolgozni szeretnék. Az csak nem az én hibám, hogy... Tudod jól, hogy mi van. Beteg vagyok. Abba hagyod végre a nyavajgást. Kinek a hibája, ha nem a tiéd? Ezt most már tényleg abba hagyhatnád, mert torkig vagyok vele. Hajnál így már ilyen ideges. Gusztáv, nincs több pénzünk. Felfogod? Nincs több pénzünk. Állandóan a bolti kasszából nyúlok le. Ez sem mehet már itt sokáig. Szarban vagyunk. Felfogod végre? Majd én keresek pénzt. Nincs egy rohadt rongyom. A kocsi szétesik alattunk. Nyakunkon az adóhatóság, és nem fizettem be a múlt havi csekkeket. Megint rá fognak tenni 15%-ot, azt tudni. Tudnám, hogy miért pont 15, lehetne 8 vagy 12, de nem mindig 15. Semmi rohadt meló. Én már ezt nem bírom tovább egyedül. De ezt még hagyján, de legalább felfognád végre a helyzetet. Ha végre felfognád, hogy nem olyan könnyű nekem. Na tessék, már megint magamban beszélek. Ezen az éjszakán a betegség, ami addig ellenem volt, hirtelen átállt mellém. Mi bajod van? Mit csinálsz? Hé, megmondanád, mi van? Megtaláltam. Mit találtál meg? Az életem értelmét.
Na, faszikám, megint a seggedbe dugtad az orrod. Ez pedig Lenny Barr. A legjobb barátom. Te vagy a legjobb barátom. Te meg a tesóm. Nem, te vagy az én tesóm. You're walking on the finest shoe. It's a brightest shoe than a government night. You're walking to the shoe to you. No more. If you're done. Na jó, van még egy utolsót, azt menjünk. Igazából nem Lenny Barr a neve, hanem Jean-Guy Cruton. De ez nem hangzik elég jól egy karatésnak. Mert ott Lenny egy szuper karatés. Nos, a karate egy küzdősport. De először és főleg a védekezés művészete. A karatézó kész kell legyen bármilyen támadást kivédeni. Akkor most mutatok pár új védést. Güsz, légy szíves. Ide jönnél? Jól figyeljetek. Dupla keresztezés. Befordítás, bevitt ütés, halálos új. Köszönöm. Láb. Hopp. Kifordulás, behajlás. Pif-paf-puf, kisütés. Puf, bum. Rendben? Harmadik. A kígyó. Csák! Közgüsz. Köszönöm. Nem akarok több zoknit látni a tatamin. Gyerünk. Most vegyük át a védéseket, amit a múlt héten tanultunk. Tehát a bika védés. Emlékeztek? Jó. Te. Támadj meg. Újra. Sa! Jó, megvan? Készen kell állnotok bármilyen támadásra. Sak! Ez mi? Lószar! Ez az egész lószar! Lószar, karatekid, lószar! Bullshit! Semmi köze a karatéhoz, a karate nem ez! Az igazi karate nem ez! Az igazi karate a szívből jön! A karate beszél hozzád olyan, mint a Double Impact. Tessék, Double Impact. A Double Impact nem nagy szám. Elég béna. Te ki a fasz vagy? Ha? Ki vagy te? Bazd meg, 2 hete jársz karatéra és már pofázol. Ha? Nekem elhiheted, hogy mi az igazi karate? Nem, az igazi karate. Jean-Claude Van Damme. És Jean-Claude Van Damme, ő a karate De én a filmről beszélek, nem a karatéról, az nem ugyanaz. A film. A film? Jó van, értem. Neked van a film, az egy nagyon jó film. Na és miért olyan jó a film? Ha? Miért? Mert 2. 2 vannak. Jean-Claude Van Damme. 2 vannak. Jean-Claude Van Damme. Jean-Claude, Double Impact. Mert ikre 2 francia siker. Cap. Ez az. Állj! Hé, mi van? Hagyd a Van Damme-odat! Egyszerűen rossz. Lenny társaságában nem volt ajánlatos Van Damme-ot fikázni. Na? Még mindig rossz Van Damme? Lennynek különös pedagógiai módszerei miatt Lennyt hamar felmentették. Ezért akkoriban majdnem elérte az álmát, hogy ő legyen a világon a legnagyobb karatézó. Ja, az leszek én. Érted, Güsz? Ha? Én fogom majd a francia karatét forradalmasítani. Tessék, ez az én célom. Mász fel! Minden oké? Nincs még melód? Még annyira se. Egyelőre a karaté ügyének Lenny nélkül kellett boldogulni, míg ő ideiglenesen a tömegközlekedéssel volt elfoglalva. Most majd végleg befogják a pofájukat. Mind, akik azt akarják, ne karatézzak. Ja, ez aztán nagy duranás lesz. Pár téglával. Miért mondod ezt? Csak mert tudom, hogy nem vagyok én hülye. Tudom. Na ja, ha szeretnék, ha eltűnnék. Szeretnék, hogy Lenny meghúzza magát. Hogy maradjon a seggén.
Hogy fogja be a száját? Na, azt nem. Bennem emberükre találtak. Ezzel. Hú, így. De ki az az ők? Ki az az ők? Hát, ők faszikám, az emberek. Na de Lenny, nem gondolod, hogy az embereket nem érdekli, hogy karatézol-e? Ilyen naív vagy. Mégis mit gondolsz? És Jean-Claude Van Damme? Ha? Azt hiszed, őt nem próbálták meg elgáncsolni még mielőtt sikerült feltörni Hollywoodban? De megcsinálta. Megcsinálta, mert küzdött érte. És tudod miért? Nem. Azért, mert tigris volt. És én is. Én meg fogom mutatni. Nem kéne beboroznunk? Hé, Lenny. Nekem is van egy hírem. Igen? Emlékszel, mondtam neked egyszer, hogy az én karatém az a képregény. Emlékszel? Meséltem róla. Nem. De igen, egyszer mondtam neked, hogy... Nem emlékszem. Az én karatém a képregény. Jó, oké. Na és? Na és elkezdtem. Igen? Az jó. Aha, megtaláltam a hősöm. Tudod, hogy hol találtam meg? Itt mi? Mi, a hajadban? Dehogy, itt bent az álmaimban. Ahogy elalszom, megjelenik. Amikor rohamon van, azonnal. Szóval amikor felébredek, már csak le kell rajzolnom. Ja, az tök jó. Segíts a téglákkal. De Lenny, tényleg érted? Te nem fogod fel, mit jelent ez? Végre megvalósítom önmagam. Rajzoló leszek. És a tudatalattim diktálja, amit kell. Nem szuper? De Lenny, hát nem szuper? De. Na, akkor megvan a melód. Csak el kell adnod a dolgaid. Mert nézd meg a sok hülye fasz a pókemberrel, meg a többi harisnyás buzival. Van ott mit csinálnod. No probléma. Na ja, gondoltam rá. Csak nem tudom, mit szól Pam. Ki nem szarja le, mit szól? Hé, Güsz. Kinek van töken állatok? Hát... na jó, de hát... Na jó, de hát... Hé? Na ja. Na. Na gyere, ígyunk erre valamit. Hé, Lenny, de hát délelőtt 11 Na és van. akkor? Hát azért szerintem egy kicsit túl sokat iszol mostanában. Égősz. Én nem iszom. Gyakran megszomjazom. Az nem ugyanaz. Hopsz! Baszki. Bassza meg. Ilyen. I've got you under my skin. Boldog szülinapot, Kevin.
Kevin, jó, hogy itt vagy. Egyrészt, mert ritkán tisztelsz meg a jelenléteddel az asztalnál. És beszélni is akarok veled. Na jól van már, ne kezd előről. De igen, képzeld, előről kezdem. Behívtak az iskolába péntekre, megmagyaráznád miért? Mert jobb dolgom is van, mint azokat a balfaszokat nézni. Kevin, viselkedj rendesen anyáddal. Te meg mit ugatsz bele? Te szövegelsz nekem, aki csak szunyál egész nap. Na jó, most már elég volt. Nézd rá! Nézd meg a kis férjedet! Örülsz, mi? Boldog lehetsz, hozzámentél egy nagy szarhoz! Kevin, adonnal elhallgatsz! Húzzátok a büdös francba a tortátokkal! Boldog szülinapot, öcskös! Mi baj van, kicsim? Semmi. Mi baj van? Kevin? Nem, hagyj, mondom, hogy semmi. Látom, hogy valami baj van. Mondd el. Semmi. Az van, hogy elegem van, nem bírom tovább. Nappal alszol, éjjel felébredsz. Állandóan rohamaid vannak a boltokban, itthon, másoknál. Ez túl sok, muszáj csinálnod valamit, valami megoldást kell találnod, mert én már kész És vagyok. itt megértettem, hogy a párkapcsolat nagyon fontos pillanatában vagyunk. Amikor mindent ki lehet mondani. Meg kellett nyugtatnom, hogy biztonságban érezze magát. Úgyhogy belevágtam, és azt mondtam, figyelj! Van egy megoldás. Képregényeket fogok rajzolni. Ez lesz a szakmám. Képregényeket. Igen. Te teljesen meghűltél? De hát... Nincs de hát, szó sincs róla, világos? Bíznál bennem egy kicsit? Bízni benned, de egy óránál tovább nem tudsz megtartani egy melót, gondoskodni sem tudsz rólunk, egy szellemmel élek, aki átalussza az életét. Szarrá megy az életünk, és te képregényekről mesélsz nekem. A francba, Gustav, húzd ki a kezed a Billyből. A valóság az most van itt, és rögtön, és nem szép látvány, úgyhogy emeld meg a segged. Hú, elegem van, akármit mondok neked. Rendben. Újra. Mi a neved? Psst. Ervé. A neved Ervé? Persze, a nevem Ervé. Nagyon jó, szóval mi a neved? Jó, nem baj. Majd később megpróbáljuk. Most akkor azt javaslom, hogy hallgassuk meg Güszt. Aki még nem beszélt magáról, Güsz? Elhatároztam, hogy a feleségemre hallgatok. Megemeltem a seggemet, és elmentem csoportterápiára. Olyan emberekkel találkoztam, akikkel volt bennük valami közös. Mind ki voltak zárva a normális világból. Áldozatai annak, amit úgy hívnak, ritka betegségek. Van egy kis észlelési problémám. Volt ott egy lány, aki mindennek csak a felét látta. Elfogyott? Egy másik, aki kényszeresen megtámadta a vörös hajúakat. Te vörös vagy! Te csúnya vörös vagy! Egy nő, aki szerint a tárgyaknak lelke van. Tudom, hogy félsz, de minden rendben lesz, meglátod. Jaj, ne izgulj már! És én. Úgy tudom, hogy van egy kis alvás problémád, ugye, Güsz? Ó, mindig elalszom. Nem nevetünk. Az én hajómon csak szeretet és együttérzés van. Nyugalom. Hallgatunk. Hát én narkolepsziás vagyok. Ez egy betegség. Szóval gyerekkorom óta, mintha lenne egy párhuzamos életem. Asszociálj szabadon. Hát igen. Szóval fejtsd ki, kérlek. Ó, bocs, szóval van az igazi élet, és vannak az álmok. Amikor alszom, jönnek. Tehát a napjai információkat küldenek a tudatalattidnak, amely virtuális valósággá alakítják azokat? Igen, ez az. Vegyük például azt a kis elbóbiskolásodat, Güsz, az imént. Álmodtál közben? Hát igen.
Akarja, hogy elmeséljem? Szóval becsuktam a szemem, és egy óriási erdőben voltam, tombolt a vihar, és villámok cikáztak az égen. Hetente 3-szor jártam csoportterápiára. Aztán a feleségem felébresztett. Csodálatos. Ez csodálatos. Néha úgy éreztem, hogy boldogok lesznek a történeteimtől. Nem, megnyugszik. Hihetetlen, hogy erre pocsékolják az időt. Ez nem fog meggyógyítani. Kuruzslás és humbug. Miért zavar az téged, ha a debileknek ez jó? De ők nem debilek. De én nem azt akarom, hogy a debileknek tegyen jót, hanem neki tegyen jót. Hozz nekem inni. Menj már! Éppen. Mondhatok valamit? Kicsit túl kemény vagy az emberrel. Nem tudom, láttad-e a rajzait, de szerintem jól Ne kezd el te is, jó? Tudnám, ki az a barom, aki elhitette vele, hogy ebből meg fog élni. Ha? Hé, te meg mit csinálsz? Várd meg, amíg befejezem. Bedobtam a pénzt, úgyhogy várj szépen, értem? Jól van, nyugi. Mit mondtál? Na húzzatok el, kis szarosok. Húzz innen, vagy lecsaplak. Tűnés, vagy megcsavarlak. Tűnés. Hé, mi az Isten szarakodik ez a gép? Nem akarok erről többé hallani. Azt akarom, hogy kigyógyuljon, hogy munkát találjon, pont. Elegem volt abból, hogy egy félpasim van. Egy egészet akarok. Aki csak az enyém. Gűsz, be kell vallanom, a meséid beragyogják az üléseinket, ugye? De mondd csak, nem gondoltál arra, hogy leírd, feljegyezd őket? De igazából, szóval egész kiskorom óta rajzolok, úgyhogy aztán lerajzolom az álmaim. Pontosabban? Képeket festesz, illusztrációkat? Nem igazán, nem igazából. Szóval képregényeket rajzolok. De hát ez csodálatos. Meséljek el még egyet? Igen. Jó, szóval akkor múltkor ülök a buszon, elalszom, és akkor egyszer csak megáll a busz, leszállok, és egy vadnyugati városban vagyok. Pupken úr! Jönnek a postakocsik. Pupken úr, a képzőművészeti zsűri elbírálta az ön munkáját. Most szavazni fogunk. Nulla. Következő. Viszlát! Két eset van, öregem. Vagy azonnal leáll a képregénnyel, vagy vegyen magának új kezet. Elég volt, Samuel. Hagyjon fel ezzel a bohém tempóval. A családi hagyományt fogja követni. Pszichiáter lesz, mint én, mint a boldogult nagyatja is. Ráadásul egy morzsányi tehetséget sincs. Nem szórakoznak ezek velünk véletlenül? Ezek nem hülyeségek, kicsim, ez állítólag a mentális egészségem miatt. Mint ha bármi segítene a te mentális egészségeden. Hogy lehet valaki ilyen pohány? Na, igazán ez nem, mert... Csend kezdődik. Nem vagyok pohány, bazd meg. Hogy mit mondtál? Semmit. De valamit mondtál, hallottam. Nem. Vigyázz, Gusztáv. Vigyázz. Jó estét, hölgyeim és uraim! Jó estét!
A Canuto vaskereskedés büszkén mutatja be önöknek ma este először az országban a harcművészetek új csillagát. Nagy tapsot kérek önöktől a karatésok karatésának, a felkelő nap tigrisének, Bruce Lee szellemi fiának, Jackie Chan örökösének, Chuck Norris kuzinjának, Jet Li testvérének. Itt van a nagy, az egyetlen és kivételes Lenny Bár! Bravo! Bravo! Ez a karate ünnepe, mikor a karate ünnepel. A résztvétel a fontos, ahogy mondják. És tapsoljuk meg hangosan Lenny Bárt! Azok a rohadt köcsök téglák! De szuper voltál! Meg a faszom, na. Nem olyan vészes. De igen, vészes, mert meg tudom csinálni. Csak az a rohadt kis köcsök tisztára megzavart Chuck Norrisszal, amikor megmondtam, hogy Van Damme-ról beszéljen. És ettől nem tudtam koncentrálni, pedig szét tudom verni a köcsök téglákat. Rohadt téglák. A francba. Megaláztak, most megaláztak. Oké. Francba. Ki kér Vienettát? Papa, egy kis Vienetta. Ha? Hé, Pam. Pam. Mi baj van? Nem bírom Nyugi. tovább. Nyugi, semmi baj. Úgyis hozzászoktál, fel fog ébredni. Nyugi. Ez mindig így lesz. Annyira elegem van. Olyan egyedül vagyok. Nem vagy egyedül. Én itt vagyok. Hm? Lenny itt van. Hol van? Hol van Lenny? Ugye itt van? Itt van! Itt van Lenny! Egy júliusi estén apám szíve elment Frank Sinatra után. Jobb így neki. Nekem meg rosszabb. One thing certain, we ain't blue in my blue heaven.
Igen, mit szeretne? Jó napot, Klopp asszony. Örvendek, hogy megismerhetem. Pupken vagyok. Samuel Pupken. Igen? Szóval akkor Gustav elment munkát keresni? Már 3 éve keresi a munkát. Ó, értem. Biztos nem könnyű, anyagi szempontból. Nem könnyű. Na jó, még van elég dolgom, úgyhogy talán. Megyek is. Nagyon köszönöm a vendéglátást. Olyan kíváncsi voltam, hogyan él Gustav Klopp. Igen? Ennyire érdekli a férjem? Az nem kifejezés, a férje lebilincsel. Ezzel egyedül van. Nos, hát akkor viszlát, és üdvözlöm Gustavot. Hogyne. Ó, igen, még egy... Elnézést, de a férje beszélt önnek a rajzairól. Aha. Olyan szívesen rájuk pillantanék. Nem tudja véletlenül, hol tartja őket. De nem biztos, hogy örülne, hogy a tudta nélkül megnézik. Ó, persze, de... Tudja, asszonyom, azt gondolom, hogy minden, ami által jobban megismerhetem a férjét, segíthet. Abban, hogy meggyógyítsam. Visszaadni a normális életét. Munkával, minden. De bizonyára igaza van. Viszontlátásra. Hé! Várjon! Ami a szemem elé tárult, minden reményemet felülmúlta. Karnyújtásnyira voltam egy remek műtől. Tudják, miért jöttem? Volna egy ajánlatom. És milyen? Ajánlat? Pupken úr. Szeretném, ha segítenének. Az egyik üzlettársamat ártalmatlaná tenni. Tudja jól? Kik vagyunk? Pupken úr. Hogy ne tudtam volna, kik ők. És 1982 győztesei, a Twin Star! Hölgyeim és uraim, kapcsoljuk! A történetük az egész országban elterjedt. Nem! Nem így! Halljátok, amikor mondok valamit? Barmok vagytok! Itt sosem lesz belőletek bajnok soha! 2 barom, gyerünk újra! Nullák vagytok! Nem is értem, miért vesztegetem az időm veletek. Na hát! Barmok! Barmok! Vége van. Ennek a baromnak. Boldog örömmel. Foglalkozunk majd. A barátjával. Pupken úr.
francba. Ez aztán nem hiányzott. Tényleg. Pam, ne feledd, hogy halálám van. Csak magaddal foglalkozol. Te. Félek, Lenny, nem tudod felfogni? Van egy gyerekem, egy házam, egy életem, Lenny, egy egész életem. Végül is nem sok változás lesz. Úgyis mindig aludt. És én itt vagyok. Hogy jutottam idáig? Te sosem gondolsz erre? Mit keresek itt? Mitől ment minden tönkre? Nem ezt vártam, vagyis nem így gondoltam. Miért? Mit vártál? Nem tudom. De múlik az idő, és nem változik semmi. Itt születtem, itt nőttem fel. Még mindig itt vagyok. Azt hittem, hogy csinálok majd valamit. Biztos voltam benne, hogy vár rám valami. Mint akik az újságokban vannak. Ezt mondogatom magamnak talán holnap, de igazából nem hiszek benne, vagyis már nem hiszek. Nem vagyok hercegnő, te nem vagy karate bajnok, ennyi. Én karate bajnok vagyok, oké? És kezdesz bosszantani a hülyeségeiddel. Én igenis egy francos karatézó vagyok. Csak nem kaptam elég lehetőséget, ennyi. És te meg lehet, hogy egy francos hercegnő vagy, csak nem tudod. Mert amikor nézlek téged, amilyen szép vagy, ott a boltban, azzal a körmeiddel, a karoddal, a szép szemeddel, a cicieiddel, a jószagú hajaddal, mintha a zuhany alól jönnél. Szóval nekem egy francos hercegnő vagy. Az én hercegnőm. Peggy. Komolyan mondod ezt, Lenny? Igen, komolyan. Mi van? Nevetséges vagyok. Ha? El kell mennünk, Lenny. El kell mennünk. Mi? Hogyan? Messze. Nagyon messze. Hová? Eljössz velem. Hát nem terveztem Ó, igazán. Lenny, eljössz velem. De hová? Lenny. Az államokba. Oké. Oké, rendben. Oké, menjünk. Gyerünk, menjünk! Everybody knows the things she does to please. She's just a little tease. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Doktor úr, bemutatom Lennyt, az én bátyámat. Örvendek, uram. Én is. Nagy szerencsétlenség ért minket. Igen, az élet néha kegyetlen meglepetéseket tartogat. Annyira váratlanul ért. Reméljük, hogy az Úr végtelen könyörületében megóvja az ön férjét, Pam.
Ez a rettenetes üresség. Szomorú a szívem ma, Pam. Aha, na jó. Lehet-e valami lóvét keresni a rajzaival, vagy mi a szar? Igen. Remek, akkor kimászhatunk egymás seggéből. Igen. Elmentem felkeresni a környék legnagyobb kiadóját. Egy bizonyos... Bennett! Egy bukott humorista, aki kiadót csinált. Hát bizony kurvának nem is volt rossz. Na is tessék, hát itt a vége. Köszönöm a közönségnek, ennek a nagyszerű közönségnek. Bár a művészi tehetsége kissé hibázott. Gondolta, ahhoz elég, hogy a másokban szunnyadót felfedezze. Sokat emlegette az ő óriási... Orromat. A simatom sosem csap be. Soha! És a maga kéziratait egy nagy rakásszar. Az emberek röhögni akarnak, egy jót szórakozni. Úgyhogy nem kell őket baszogatni intellektuális baromságokkal. Na menjen, tűnjön az irodámból. Guy Bennett és az őszi mata elmentek így jó pár remek mű és tehetség mellett. Fasz ki van ezzel a sok hülyével. Ki a következő? Bennett úr, Pupken úr van itt. Jó napot. Mit akar, öregem? Képregény nem érdekel. Közöm nincs hozzá. Emelje meg a seggét, és húzzon kifelé. Engedje meg, hogy maradjak. Vessen rá egy pillantást. Egy másodperc. Kifelé? Kérem. Jó. Egy szivart. Köszönöm, nem. Először nem nagyon bírtam ezt a Pupkent a hülye fejével, de bassza meg a francba, amit mutatott nekem aznap, a szó szerint kinyírt. Ez a hülye képregény kilométerekre bűzlött a sikertől. Akkor támadt egy ötletem. Csak a párbeszédeket kell kihúzni. És berakni az én szövegemet. Hát ez marha jó. Ez aztán valami. Aztán csak el kell árasztanom a piacot és várni. A komikus vénám végre értékelik majd. És végre méltó helyemre kerülök. Ezt nektek, Guy Bennett. Guy Bennett pecsenyet eskümártásban. Bennett kehely. Guy Bennett mesésszor. Érce Bennett módra. Gitú pincészet. Champagne-küvé Bennett. Hírességek kérnék tanácsomat. Írd nekem egy darabot. De hát mi az neked? Tudod, mennyire csodállak, nem csalódnál bennem? Legalább egy kicsi jelenetet. Na. Mondtam már, hogy nem. Kérlek, légy. Hagyd már abba, ne légy erőszakos. Minden nőt megkapnék. Tessék, ezt nézd meg, figyelem, hopp! Szóval? Szóval... Nem rossz. Egész jó. De van egy bibi, egy jó nagy bibi. Micsoda? A párbeszédek. Ezek a szövegek itt, ez nulla, egy rakat baromság. Mit akarnak az emberek, ha? Röhögni akarnak, jól akarnak szórakozni. Gondolja? Nem gondolom. Tudom. És higgy el, ez nagy baj. Ó, tényleg nagy kár. Nos, uram... Pupken. Pupken úr, nem tartóztatom, öregem. Más dolgom is van, szóval... Viszlát és sok sikert. De talán lehetne esetleg, nem is tudom, de... Megoldást találni a problémára? Pontosan. Talán van egy ötletem. Szóval? Szóval tessék. Baszki, ez mind valódi, ha? Ez igazi? Igen. És ugyanennyi lesz minden kötet után. Te hűítesz.
Hol vagyok? Hol vagyok? Kórházban vagy, fiam. Papa? Heteken át kómában feküdtél. Hosszú heteken át. Papa, mit keresel te itt? Úgy tűnik, kaptál még egy esélyt. Meglátjuk, mit tudsz vele kezdeni. I love you, son. Papa, várj! Papa? Jön a ninja. Oda áll elé. Egyenesen a szemébe néz. És azt mondja kínaiul. Ha újra megteszed, szétverem a pofád. És akkor csönd. Aztán egy zaj. Az ellenfelek egymást nézik. Figyelik egymást, mint a macskák. Tudod a kandúrok, mikor összebalhéznak. Na pont úgy. Kiáltanak egy párat. Tudod, azon a furcsa hangon. Vissza. És a ninja. Siess, Kevin, elkészül. Várj, Pam, egy perc, csak befejezem. A ninja neki megy. Már kétszer hátba szúrt a karddal, kétszer pofán rúgta, és jönnek a fülesek. Paf, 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 paf. Nem érdekelnek a baromságaid. Nem ciki ez már a te korodban? Ne kezd újra, Kevin. Igen? Még egyszer nem mer így beszélni. Én vagyok. Mert én nem güsz vagyok, ha? Ha még egyszer így beszélsz velem, igen? Kapsz egy hatasimit a nyakadra, és egy életre megállsz a fejlődésben, oké? Te meg tűnj el innen. Semmi dolgod. Ez fantasztikus. Nagyszerű, rendben. Köszönöm. Gustav felébredt. Nem lehet igaz. Ja, igen. Igen. Nagyon furcsán éreztem magam. Élő voltam, vagy még mindig halott? Nem is tudom. De üldögéltem itt egy kicsit. Aztán üldögéltem itt. Amikor meguntam, egy kicsit itt. Aztán meg itt. És akkor rájöttem valamire. Már nem vagyok narkolepsziás. Gustav felébredt. Istenem, nem. Nem úgy tűnik, mintha örülne neki. Vagyis, hogy persze, ez nagy öröm, de... Benne vagyunk a szarban. Mondhatjuk. És én most mit csináljak? Megmondjam, hogy... Nem, Isten ments, Pám. Ne tegye, ne szóljon semmit. Először is el kell mondanom az üzlettársaknak. Azt mondta, tudnak mindent. Nem értem, mit változtat. Hogyne. Persze, hogy tudják, de figyelje, majd én elintézem. Ne csináljon semmit. Rendben? Csak kell neki szólnom a pénzről, meg minden. Jó, de ne szóljon még. Még nem mondjon semmit. Jó, de aztán siessen. Jó, rendben. Viszlát. Viszlát, hölgyek, urak! Pám eljött meglátogatni. Úgy tűnt, nagyon örül. Nagyon örülök, hogy látlak. Én is. Tessék a csoki. Köszi. Hát, jól megijesztettél minket. Hát még magamat. És hogy érzed magad? Hát tudod, furán hangzik, de sosem voltam ilyen jól. És mikor jössz ki? Holnap után. Nagyon jó. Jól van. Nagyon jó, mert képzelheted, az a rengeteg posta, ami jött. Ha hazajössz, meg kell nézned.
Meg ott a faszi, aki a leszázalékolást állapítja, meg állandóan küldözgeti a leveleit nekem, és én felhívtam, de ismered a hülye hivatalokat, és végül is gondoltam, ha élsz, majd te elintézed. Mert hát én már Ismertem Pamot eléggé ahhoz, hogy tudjam, órákig tudna még beszélni a sok postáról, így hát támadt egy ötletem. Elszúrta Mahmoudiné frufruját, hát igen. Az örömöt, hogy hazamehetek, elrontott ennek a derékembernek a halála. Azonnal rájöttem az összefüggésre a balesetemmel. Nehéz volt nyugodtnak maradni, és nem pánikolni. Szóval, ahogy mondtam maguknak, nekem jött az autó, én elájultam, és kómába kerültem, de pontosan emlékszem, és szerintem a szobatársam halála nem természetes halál. Újra megpróbáltak megölni engem. De elvétették. Pontosan. Jó. Akkor foglaljuk össze. Szóval maga Gustav Klopp? Igen. Régóta munkanélkülin van, leszázalékolva. Igen. Mellette rajzolóként is tevékenykedik, és úgy gondolja, az életére törnek. Pontosan. Jó. Nagyon jó. Mit fognak csinálni? Elkezdik a nyomozást? Hogyne, igen. Szóval a legjobb embereinket állítjuk rá. Rendben. Elnézést. Hát akkor köszönöm, hogy meghallgattak. Viszlát. Viszlát, Klopp úr. És akkor hogy lesz? Majd hívnak, ha sikerült valamit? Hogyne, természetesen. Csak mert tényleg kezd elegem lenni. Hogyne. Köszönöm. Minden jót. Viszlát. Viszlát. Emelem poharam a családra. A családra? A családra? A családra? Micsoda baromság. Kevin! Ne, hagyd. Úgy is beszélnem kell veletek hármasban. Miről? Megbízhatok bennetek? Na, hülyéskedsz. Megbízhatok bennetek? Hát persze, igen. Szóval lehet, hogy hülyének néztek. De, hogy mondd csak. De a balesetem nem baleset volt. A kocsi szándékosan gázolt el. Nem tudom, ki volt, nem tudom miért, de tudom, hogy nem baleset volt. Ó, de hát mit nem gondol, csak képzeled. Várj, még nincs vége. Ma reggel a kórházban egy halott volt mellettem. Mi? Egy halott. Egy halott? De én tudom, hogy engem akartak kinyírni, nem őt. Gustav, figyelj, megzavarta az agyadat a sok hülye sztorid. Nem hallgatod meg, amit mondok? Nem álmodom, ez valóság. Megpróbáltak megölni, és én tudom, hogy miért. Tudod, Güsz, mondok én neked valamit. Nem, szerintem pihenned kellene. Nem vagy normál állapotban. Fogod végre, igen? Egyszer az életben végighallgatsz. Egyszer. Tudom, mit mondok.
Sosem voltam ilyen normális. Most mi van? Baszki, ez nagyon felhúzta magát. Igen, megőrült. Ez teljesen... Nem értem. Nem értem. Jó volt ez a kis paradicsom, mi? Igen? Erről jut eszembe. Hm? Tudod, mihez volna kedvem? A te kis paradicsomaidhoz. A kis cicithez, a kis cicithez. A szép kis cicithez. Ja, na, hadd fogjam meg, na. Felébredett. Gyere, gyere, gyere. Na. Nem, itt nem, most nem. Hiszen alszik. Na jó, akkor én elhúzok. Holnap találkozunk. Ha? Ja, mondd meg a kölyködnek, hogy kérem a kazettám. Ez a sok év alvás nem tett nekem jót. El kellett ismernem. Ideje volt, hogy felébredjek. Ne halkítanád egy kicsit? Mi a francot akarsz? Hagyjál lógva! Na, húzz ki a szobámból! Bazd meg. Egy szót se többet balesetről. Vagy kiírlak. Elhiheted? Hogyne? Na tűnés, haver. Tűnés. Gyere. Hova? Woo!
Miért nézel így rám? Mi az, a hajam ugye nem tetszik? Nem tudom, így más vagy. Sok minden más mostanában. Miért mondod ezt? Nem tudom, csak úgy. De hát mondd már el! Megyek rajzolni. Isten hozta a Pupken család hajlékában. A Pupken generációk hosszú sora követi itt egymást, immár több mint 4 évszázad. Jó, valójában Pupken úrral szerettem volna találkozni. Hogyne? Kérem, kövessen. A szalomba kísérem. Pupken úr mindjárt jön. Uram, egy család szentélyében van, amely szellemét teljes egészében a pszichológia és más humántudományok tanulmányozásának szentelte. Csak a kis Samuelnek nem adatott meg az elhivatottság. Az ő igazi szenvedélyét ez a helység rejti. Ős példányok, ritkaságok, kiadatlanok, felbecsülhetetlen gyűjtemény. Erzsé, Franken, Uderzo és Goscinny, Möbius, Stanley követői. Samuel úrnak minden megvan, amit a képregény rajongók kívánhatnak. Ön szereti a képregényt, Flock úr? Klopp. És itt a gyűjtemény dísze. A saját alkotása. És amikor a feka banánt vesz egy belgától, azt ismerik? Nem! Oh, szóval Mamadou banánt akar venni egy belgától, és Bennett úr. Mi van már? Itt van valaki. Nem érek rá. De azt mondja, nagyon sürgős. A francba! Jó, küldje be. Nos. Életrajz vagy fényképek nem, esszék vagy novellák nem, nyavajás versek nem, ha maga írta a Bibliát, akkor is nem. Na, szóval mit akar? Ezt. Mi az? Köszönöm. Köszönöm. Nagyon köszönöm. Guy. Micsoda előadás. Ilyet. Bravo, nagyszerű volt. Sokat nevettem. Gustav Klopp. Hogyan? Gustav Klopp. Ó, igen. Igen, tudom, tiszta idióta. Úgy is mondjam el. Nem mondja el, rájöttem. Őszinte leszek, öregem. Belerángatott minket a szarva, és ki is fog onnan húzni, világos? Nem tudom, és nem is érdekel. Innentől ez a te problémád, a te kibaszott problémád. 24 órád van, hogy ez a fickó eltűnjön. Érthető voltam? Igen. Beleköptél a levesbe, Putka. Beleköptél a levesbe. Oké, elintézem. Kézben tartom a helyzetet, elintézem. Minden rendben lesz. Értsék meg, hogy a helyzet kellemetlen. Kötöttünk egy megállapodást. Megígérték, hogy eltűnik. Sokat fizettem, nagyon sokat. Pupken úr, jobb lenne... Ha megnyugodna. Az idegeskedés nem használ. És rossz hatással lehet. A munkánk minőségére. Minőség? De milyen minőség? Eddig csak elszúrtál. Vigyázzon! Pupken úr! Tudja, hogy nem viseljük A el. bosszúságot vagy a haragot. Attól sajnos. Idegesek leszünk, Pupken úr. És nem akarhat minket felbosszantani. Pupken úr,
Csinálják gyorsan. Kérem, gyorsan. Nincs bennük semmi különös. Semmi különös nincs bennük. Semmi különös nincs bennük. Igen, de nem tehetek róla. Nem az én hibám volt. Nem tehetek róla. Értsétek meg, hogy nem az én hibám volt. Nem tehetek róla. Nem csináltam. Nem én voltam a hibás. Jól vagy, szerelmem? Hát ezt sem mondtad még nekem soha. Pedig te az vagy. Az egyetlen óriási szerelmem. Nem csináltam semmit az életben. Nincs semmim. Semmim, de minden. Mert itt vagy te, szerelmem. Jól érzed magad? Miért? Hát... nem tudom, csak... Kicsit olyan fura vagy. Ez mi? Ez itt mi? Hagyd abba! Ne! Hogy teheted ezt velem? Hogy teheted ezt? Nézd rám! Hagyd már abba! Takarodj innen! Takarodj innen! Te megőrültél! Hazudtál! Hazudtál, elárultál, rohadt kurva! Kifelé! Takarodj innen! Mit akarsz tőlem, te rohadt disznó? Rohadt disznó! Ezt akartad? Ezt? Hagyd már békén! Hagyd békén! Te szemét! Hagyd már békén! Lenny, nem szép, amit tettél. Tudom, baszki. Mégis mit vártál az egésztől? Nem tudom. Dicsőséget? Nem, én... Vagy hírnevet? Nem, én... Szóval... És aztán mi lesz a lelkeddel? Na jó, Jean-Claude, neked könnyű, te vagy valaki. Én csak egy kis lószar vagyok. Senki nem valaki vagy senki. Nincs siker szeretet nélkül. Tudod jól? A sikert csak magunkkal szemben érjük el. És a többi nem számít, Lenny. De hát azt hittem, egy kicsit büszke leszel rá. Büszke rád? Hogy lehetnék? Bocsánat. Gondolj Güszre. Gondolj Güszre. Gondolj Güszre. Igen, tudom. A barátod, aki melletted áll. Igen. Veled volt. Igen. A legrosszabb pillanataidban is, oké? Okay? Igen, Jean-Claude, tudom. És az árulásod terhét viselned kell. Minden nap. Egész életedben. Igen, de... Én... Sztár vagy, Lenny, azoknak, akik szeretnek. Én nem már. Sztár vagy. Sztár. Gondolod? Sztár vagy azoknak, akik szeretnek. Ne felejtsd el. Hallgass a szívedre. Büszke leszek rád. Lenny Bár, a világ legnagyobb karatézója. Oké? Na menj. Köszönöm, Jean-Claude.
Igazad van. A szívemre hallgatok. Talán zavarok? Megtudhatnánk, mit keres itt? Tudtunkkal nem hívtuk meg. És nem szeretjük a meglepetéseket. Szeretem a sört. Ja. Ma este gondoltam, iszom egyet a legjobb barátommal, mint régen. Hát így van, mert sajnálattal kell közölnünk. Hogy többé már nem ihat. Rendben. Látom, nem vagytok ide valósiak. Különben tudnátok, ki vagyok. Lenny Barr vagyok, a föld legnagyobb karatézója. Más körülmények közt, ezért már lecsavartam volna a fejeteket, de ma este nem. Nem, mert ma este Lenny felfogott valami fontosat. Tudjátok mit? Rájött, hogy nincs siker szeretet nélkül. És úgy látom, nektek a szeretetből nem sok jutott, ha? Tévednék, tesók? Nem vagyunk, tesó. Ikrek vagyunk. Oké. Tök mindegy. Amit látok, hogy ez egy család. Egy család bajban. Nem? Ha? Tessék, ez egy szenvedő család. Mi történt, ha? Mi történt, hogy ide jutottatok? Vigyázat. Nagyon érzékeny pontra tapint. És jobb, ha abba hagyja. Tisztában vannak vele, milyen mászlisták? Ketten vannak. Ketten vannak. Ebben a rohadt világban. Én egyedül vagyok. Értik? Verhetem a pofám az összes rohadt téglába. Sosem pótolhatom egy testvér szeretetét. És ő olyan, mint egy testvér. Szóval, tudják, mit csinálunk? Hé, mutánskám, tudod, mi lesz? Hallgass a szívedre. Erezd le a fegyvert. Leereszted, leereszted. És csókold meg a hugodat. Mi? Csókold meg. Csókold meg. Gyerünk. Gyerünk. Te is. Na? Megkönnyebbülés, mi? És ne felejtsétek el. Ti sztárok vagytok. Azoknak, akik szeretnek. Oké? Na, menjetek. Menjetek korizni. Gyerünk. Barok. Ezt hallgass meg. Hazamegy a pasas, mondja a feleségének. Drágám, most 2 percig nem fogsz látni. Mire a nő? Miért mész valahová? Nem, sögbe kurlak. Mindegy.
Visszamentem a rendőrségre, és ezúttal... Most már hiszünk magának. Hittek nekem. A Bennett kiadót lefoglalták. Guy Bennett a megyei börtönbe került. Kinyitja az ajtót, és a zuhanyozóban találja magát. Erre azt mondja a másiknak. Még egy kicsi, és szerintem segbe kúrnak. Segbe kúrják. Élete legszebb éveit tölti ott. Samuel Pupken, mint sokan mások, nem tud elmenekülni a sorsa elől. A Twin Stars újra reflektorfénybe került, versenyeztek. Lenny bár új munkát talált egy másik környéken, de a szíve mélyén mindig csak ugyanaz akart lenni. A világ legnagyobb karatézója. Ja. Egy szép napon majd a plakáton látod a pofám. Majd meglátod, megnézhetsz a moziban. Meglátod. Befizetsz rá. Oké, addig is menj a pofádat megmutatni a parkolóban. Na, húzás. Hé, nyugi, hé! Mutasd a pofád a parkolóban. Hogy lecsavartam volna. De nem teszem. Igazad van, Jean-Claude. Már nem. Már megnyugodtam. Megnyugodtam, mert tiszta a lelkem. Megnyugodtam. Igen. Said, oh, oh, oh. And the devil said, hoo, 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 hoo. Ott volt előttem. Szerettem volna fogni egy kést és kivágni a szívét, hogy megértse. De helyett végül is azt mondtam, csinálok kávét. Persze, eltartott egy ideig, de végül elfelejtettem. Nem vagyok benne biztos, hogy megy a ruhámhoz. Egy halvány, bészínű ruha, amit direkt erre vettem. Az élet folytatódott. Ez nem lesz jó így.
Tessék, hát ennyi volt a történetem. Igen, tudom, mit gondolnak. Sem nagy győzelem, sem nemes hivatás. Ez az egész nem túl nagy szám. De hát mit mondhatnék én erre? Sosem voltam az a hős típus. Magyar hangok. Kaszás Attila, Kisfalvi Krisztina, Háda János, Hajdú István, Barbinek Péter, Szokolai Ottó, Mihályi Győző, Katona Zoltán, Cető Ádám, Szabó Gertrúd, Kisfalusi Lehel, Cető Roland, Seder Gábor. Magyar szöveg Kádár Andrea, hangmérnök Tőkés Bálint, vágó Bárány György, gyártásvezető Czobor Éva, szinkronrendező Kozma Attila. A szinkront a Budapest Film megbízásából a Kozma Film készítette 2005-ben. Forgalmazza a Budapest Film.